Már hetek óta gondolkoztam rajta, hogy kéne hívni valakit, aki jóképű, hogy lányok is jöjjenek, aki vicces, jó színész, ismert ember, igen, lehet, hogy de sajnos fenyővel nem ért rá. De nagy szeretettel fogadjuk itt a színpadon, már is hívom Árpa Attila! Kezdjük azzal, hogy ez egy félreértés, mert én amikor meghívtál, én nem tudtam, hogy nekem stand-upozni kell itt. Stand-upolni. Köszönöm. Nem, tényleg én nem vagyok vicces, kezdjük azzal. De hát akkor miért vállaltad? Azt mondtad, hogy pénzt kapok és ingyen piát. Meg hogy jó nők lesznek, hát ez... Hát Amerikában látott stand-up műsorokat Attila, úgyhogy ott azért ehhez hasonló. Én meg megpróbálok helyetetek visszavágni, jó? Tehát Árpa Attila az Magyarországon az a színész, aki a legtöbbször halt már meg amerikai filmekben. De nem úgy ám, tehát nem úgy hal meg, mint mondjuk DiCaprio, vagy aki úgy még lehet a második részben feltámad. Nem, ő konkrétan úgy ölik meg, hogy az biztos, hogy meghalás. És ha jól tudom, volt olyan film, amiben kétszer is meghaltál. Nem, az egy sorozat volt. Ja. A Borges. A Borges, és akkor így részenként mondták, hogy Attila nem benne kell. Először hívtak, és akkor egy sötét sikátorban leszúrtak, és semmi nem látszott belőlem, így aztán még egyszer hívtak, és akkor az már egy szöveges rész volt, ahol volt egy mondatom, mielőtt leszúrtak. Mi volt? Help. Az Argo 2-t vágjátok, azt hallottam, hogy a vágó azt mondta a filmről, hogy élete legnehezebb munkája. Itt te basztál-e valamit, vagy eleve így volt kitalálva a film? Az a baj, hogyha most erről elkezdek beszélni, abban nem lesz sok poén, és hát ugye... Ja nem, hát csak így röviden. Mi a vége? Végét a szeptember 11-én meglátjátok. Szeptember 11-én van a bemutatója. Hát jobb is az őszi Árpa, mint a tavaszi, úgyhogy... De annak idején hát tudjuk, hogy az RTL Klubnál dolgoztál nagyon sokáig, és hallottunk itt ilyen információkat, akár a valóvilág kapcsán, hogy állítólag volt olyan, hogy szereposztó divány. Hát nyilván te is valahogy bekerültél, de hogy... De hát ki... És így beviharzott egy elég feltűnő hölgy, kipakolt, ugye, dekoltázsal, és azt kérdezte, hogy ki itt a Góri. És akkor így rám mutattak a kollégáim, hogy hát ő a producer. És így mellém ült, és azt mondta, hogy te figyelj, ha leszoplak, akkor bejutok a villába. És én azt mondtam, hogy nem, akkor egyenlő esélyekkel indulsz. Láttam az SOS Szerelem című filmet. Kettő. Már van második része? Ja, kettő, mert az két részes. Biztos megnézted az elsőt, ez ennyire jó. Nem szerepelhetnék a másodikra, de csak egy nagyon szar szerepünk van. Nem baj, nem baj. Ezután nem kínoznak tovább, ez az utolsó kérdésem. A film és a forgatókönyv egy kicsit olyan, mint mondjuk a Nők és a Wonderbra, hogyha leveszik, nem tudod, hogy mi vár rád a filmnél, és ugyanez van, hogy lehet, hogy a forgatókönyv jó, de amikor meglátod moziban, akkor nem tudod, hogy mennyire lóg ki a róláb. Annyit azért hadd mondjak el a filmről, párommal, nem így meg is néztük. Párommal elővettem a filmet, bekészítettem, megvettem a UPC videótárból, és utána néztem meg a port.hu-n. Hát mondom, bele van Attila mostában pókerezgető, mert amúgy azért állít Attila a színpadon, mert bukott pókerbe. És mondom, csak megnézem már, hogy hogyan szerepel a filmekben, ahol kiválasztom a legjobbat. És akkor a port.hu-n látom a leírást,
páran kérdezi, na hagyastattak a filmre, ilyenkor mindig egy picit hazudok, hogy meg tudjuk nézni, de hát olyat kellett hazudnom, hogy még életben nem hazudtam. Hogy hát ilyen nagy csajozó hírében állsz. Olvastam ilyeneket, maradjunk ennyiben. Elegáns vagy, jóképű, jól sikerült a hajbeültetés, tehát hogy mindegy, nekem meg a hájbeültetés, de mindegy, csak valamit elírtam. Nem ezt azért merem mondani, mert hogy bevallottad egy televízió műsorban, azért biztos, hogy sokat kaptál, és ott mondtad, hogy csak egy picit göndör, tehát nem tudom, honnan lett beültetve, de mindegy. Tudtam, hogy rossz helyre jöttem. Az a baj, hogy én csajózós sztorikat csak úgy tudok mesélni, hogy talán tudjátok, hogy házas vagyok. Tehát vagy egy elméleti verziót mondok, hogy akár így is lehetett volna. Vagy egy haverom. Vagy egy haverommal történt. Vagy azt mondom, hogy a házasságom előtt történt. És hát leginkább ezt szoktam ilyenkor alkalmazni. Csak úgy annyira néha megszokja az ember, hogy amikor múltkor a feleségemmel sétáltam a parton, akkor így szembe jött egy hölgy, és így rám kacsintott. És így visszamosolyogtam, és hát a feleségem ugye megérezte, és kérdezte, hogy ez ki volt. Ez igazából nem fontos, ez még előttünk volt. Mondja, de hát 20 éves volt. Mondom, és mondja, 12 éve vagyunk házasok, most gyerek valahogy. Melyiket választod? Ide remélem nagyon nem bántottalak. Ki fogjuk találni, hogy mi a következő fogadás tárgya. Most pedig nagyon szépen köszönöm, hogy elfáradtál. Köszönöm szépen.